A gombócnak nagyon nagy becsülete van nálunk magyaroknál. Van, aki a szilvás gombócra esküszik, van, aki a túró gombócra esküszik, van, aki a barackos gombócra esküszik, a szilva lekváros gombócra, de én gyerekkorom miatt a kakaós gombócot részesítem előnyben. Nekem teljesen egyértelmű volt gyerekkoromban, hogy kakaós gombócot készítek. Nem is szerettük annyira a szilvás gombócot, mert annak nagyon forró volt a gyümölcs a belsejébe. És a kakaós gombócnak a lényege pedig az, hogy belül jó kis olvadós, porcukros, hullant kakaópor van, és amikor megfő a gombóc, kettévágom, akkor ez így kifolyik belőle, kívül pedig frissen lemorzsolt kenyérbél megpirítva, tehát nem kenyérmorzsa, hanem ilyen nagyszemű, és az is cukrosan, és abba van beforgatva. És amikor én ezt így mondogattam a többieknek, hogy hát a kakaós gombóc így úgy, azt se tudta senki, hogy micsoda. Azt hiszem, Mohács mellett egy sváb faluban tudták először, hogy mi ez, és arra gondoltam, hogy akkor ez egy sváb recept, ugye, hogy alig valami kell bele, és mégis egy fantasztikus étel készül, ezt a svábok tudják nagyon. Na mindegy is. Szóval szétfővős, vagyis sütnivaló burgonya kell hozzá. Az arányok általában úgy jók, de ez krumplitól és liszttől is függ természetesen, hogy 30 dekagram főtt burgonyához kell 15 dekagram liszt. Egyébként elég hozzáadni sót is, de ha biztosra akarunk menni, akkor ehhez a mennyiséghez egy fél tojás kell még. Érdemes a duplájával dolgozni, és akkor már is egyszerűbb számolni. Az a lényeg, hogy még minimum langyosan, de inkább melegen lenyomjuk a szétfővős burgonyát. Nagyon fontos, hogy nagy darabok semmiképpen sem maradjanak benne, mert ott fog kiukadni a gombóc, ahol egy-egy ilyen nagyobb burgonya darab van. Tehát egy nagyon-nagyon lágy, nagyon lisztes burgonya kell. Én most ezt lemérem. Hát érdekes módon anyunak nem kellett soha lemérni semmit, mégis mindig tökéletes volt. Nem volt túl kemény, nem volt túl lágy. Mi már nem készítünk olyan sokszor. 32 deka, majdnem. És akkor 15 deka lisztet mérek. Hozzáadom só, ezt el is keverem a lisztben, fél tojás, úgyhogy ezt felverem, és a felét hozzáadom. Egyébként tojás nélkül is teljesen jól összeáll, de van, aki egy pici zsírt is tesz bele, kanálnyi zsírt, attól függ ki, hogy szokta készíteni. És akkor összegyúrom. Közben sós vizet forralok, enyhén sós vizet. Ugye a gombóc akkor finom, hogyha a tészta szimbolikus nagyságú, és a töltelék sok. Na most ezt könnyebb megvalósítani, hogyha egy kemény szilvalekvár darabbal, vagy gyümölcs darabbal töltjük. Ebben az esetben ugye egy porral fogom megtölteni, egy porcukros kakaóval, tehát egy kicsit nehezebb ezt megvalósítani. Viszont attól, hogy ez folyósá válik a főzéstől belül, ettől ugye van mibe beletunkolni ezt a jó kis burgonyás tésztát, tehát nem baj, hogyha több a tészta. Össze is állt, ezt nem kell gyúrogatni sokáig, elég összeállítani. Összeállt, csak megmosom a kezem, hogy bírjam formázni, és már jövök is. Letisztított munkapult vagy gyúródeszka, kikeverem a kakaót a porcukorral. Jól belisztezett munkapult. Ugye akkor finom a gombóc, hogyha főzés után lágy marad a tészta, de nem fő szét. Nem készítünk nagy gombócokat, csak aprócskákat. Fogunk egy tésztadarabot, markunkban egy ilyen kis
vájút csinálunk, és amennyire tudjuk, megtömjük. És úgy kell összedolgoznunk a tészta széleit, hogy nehogy maradjon lyuk sehol, nehogy ki tudjon főni belőle a cukros kakaó. És így picit még megnyújtogatjuk a széleit, pici vájú, beejtjük a tölteléket, és ügyesen összedolgozzuk a tésztát, precízen, hogy ne a vízbe, hanem a tányérunkba folyjon majd ki a kakaó. Na most fölteszem a vizet ide, mert közben ugye a morzsát is meg kell pirítani. És vajon kell megpirítani a kenyérmorzsát, mert a pirított vajnak lesz egy ilyen karamellás illata. És hogyha van szikkadt kenyér, akkor csak így kimorzsoljuk jó nagy darabosra belsejét. Ha nincs, akkor ugye szárítva, ma pankó morzsának hívjuk, úgy is lehet kapni, vagy mi is készíthetünk. Jöhet a kenyérbél. És jól el kell találni a vaj kenyér arányt, hogy mindegyik darab kenyér jól átitatódjon vajjal, de ne tocsogjon a zsírtól. Ez kb. Jó is. És közben megfőzöm a gombócokat. Csak enyhén sós víz, és ne lobogjon a víz, tehát csak épp hogy forjon, ne üsse szét a kis gombóckáinkat. Szépen lassan főzzük a gombócokat, de ugye most visszahűtötte a vizet, ezért följebb rakjuk, hogy gyorsan visszaforjon, ne ázzon, hanem főjön a vízben. A pirított morzsára teszünk egy kis cukrot, mert ugye a gombóc tésztában nincs cukor, és még az is hadd karamellizálódjon. És hát ez is egy olyan étel, ami persze finom hidegen is, mert rájártunk egész délután gyerekként, persze, hát egy ilyen adagot kellett, hogy főzzön anyukám, de azért ez melegen a legfinomabb. Egyébként ezt a receptet elkészíthetik úgy is, hogy egy kocka csokoládét csomagolunk be a tésztába, vagy mogyorókrémet, vagy mandulakrémet, ma már lehet választani sok minden közül. Azért nekem ez az igazi kakaóporcukor, ez a kedvencem maradt. Biztos, hogy ugye ez az embernek a gasztroidentitása, ez a gyerekkori íz, nagyon-nagyon finom. Ilyen szép aranysárga legyen a morzsa. És majd erre szedem rá a vízből egyből a gombócokat. Még egy perc, és akkor jó is lesz. Kicsit be is dagadtak a gombócok, benőtték a vízfelületet. Szépen óvatosan, hogy ne most sértsük meg a gombócokat. Átszedjük a pirított vajas prézlire. Na, az egyik egy picit csak kifőtt, akárhogy is óvatoskodtam. Úgy, és lehet is kóstolni. Úristen, de szeretem! Borbás Marcsi minden könyve a www.1.shop.hu oldalról rendelhető.